Sziasztok! A mai alkalommal a googolás egyik technikáját fogjuk elsajátítani, megpróbálom megmutatni a technikáját az egyik googolás egyik típusának. Arra kell figyelni a googolás folyamán, hogy a mellkas és a tekintet végig előre nézzen, a sarok pedig végig a talajt érintse. A terpesz tekintetében egy picikét a csípőszélesnél egy picikét szélesebbek vagyunk, és ha akarjuk, egy picikét kifelé fordíthatjuk a lábfejet. Azt képzeljük el a googolás folyamán, mint hogyha le akarnánk ülni egy székre, egy padra, majd pedig onnan fölállni, úgy, hogy a tekintet és a mellkas végig előre felé néz. Mikor kinyújtjuk a lábat, megpróbálunk fölállni, akkor végig sarokból toljuk el a talajt és tekintsünk előre. Hát nagyjából így néz neki a googolás. Remélem, hogy mindenki megtanulta, hogy hogyan kell googolni, hiszen ha rosszul googolunk, akkor nagyon sok kárt okozhatunk a térdünknek, a csípőnknek, a gerincünknek. Így hát ahelyett, hogy nagyon fontos izmokat átmozgassunk, például a comb és a farizmot, erősítsük a méhátizmokat, ahelyett adott esetben sérüléssel is végződhet a gyakorlat. Érdekessége a googolásnak az, hogy szinte minden izom dolgozik a googolás folyamán, ezért figyeljünk arra is, hogy az egész felső testet is feszítsük át, miközben végezzük a googolást. Nem csak a láb dolgozik, hanem az összes főbb izomcsoport. Így hát nagyon sok kalóriát égetünk, és hogyha nagyon sok kalóriát égetünk, akkor gyakorlatilag a futással fölér a kalóriaégetés szempontjából a googolás. Úgyhogy mindenkinek jó googolást, jó sportolást kívánok!